Ebben a videóban a Minecraft sorozatunkat fogjuk folytatni a második résszel. Ebben a részben lett volna egy sztár vendégünk, de sajnos nem tudott ma megjelenni. És ebben a sorozatban sajnos már nem fog szerepelni. Ilyen formában, mivel hamarosan szerepelni fog az egyik videómban. Remélem élvezni fogjátok ezt a videót azzal a videóval együtt is. Az a videó a következő Minecraft videóra lesz tervezve. Ebben a részben fejlesztenünk kéne magunkat, mert szó szerint semmi nincs, hát a vasszett darabjaim is már lassan letörnek, és hát van egy aranynadrágom és egy... A few moments later. Kalandozzunk egy kicsit, nézzük meg merre mi van. Mert szó szerint errefelel még nem jár nagyon. Vagy nem emlékszem annyira, de meglátjuk. Meglátjuk, találok-e valamit. Jó lenne legalábbis. Felől még egy haszontalan struktúra is jöjjön, csak ha találjak valamit. Nem már esteledik. Pedig most kelt fel az előbb, vagy egy olyan 5 perc a nap. Nem már. Erre felé mi van? Tökök. Ez még majd jól jöhet. A vasgólemek kezd meg esetleg ilyen dolgokhoz. Meg hát tudok belőlük kaját csinálni. Halni se. Szevasztok csontig, nem akarok semmit. Mi az a ház ott? Az mi ott? Ha nem lesz benne valami jó, én nem tudom, mit csinálok. Valami halászháznak tűnik. Hát az is. Mi van ebben? Főtt tőkehal. Egész sok. Elviszem ezeket a horgászbotokat. Ezekben a hordókon van valami nyers tőkehalat. Hát az a megyek most kisütöm. Legalább lesz egy kis kajám. Na menjünk tovább, úgyse kapok itt semmit. Én esküszöm, kíváncsi lettem erre. Mindjárt megtudjuk. Egy vízi szobor. Brr. Tika várjál, hát ott is vannak, köszönöm, az kéne nekem. Jaj, csak itt vannak ilyen vízi mobok. Nem kéne meghalni. Megpusztult a pók. Szedd ki gyorsan a smaragd blokkot, mert meghalok. Ez nem sok amúgy. Mi van ott? Az mi? Ez valami vízimód. Nem áll, ez egy elektromos... Nem áll, ez egy elektromos fulladt creeper. Ilyen... elektromos charge-down creeper, vagy mi? Ha az felrobbant, én meghaltam. Lehet az random respawnról nem is kell belecsapjon. Nem, azóta találtam egy ilyen nyílfájzat. Itt
bánya, esküszöm, le kéne ide jönni egyszer. Leszcreenshotolom a koordinátákat, mert még jól jöhet. Inkább így. A legjobbkor. A few moments later. Na várjatok, srácok, találtam valamit, miközben mentem a cuccaimért. És ez egy falu! Ez egy... Nagyon mentem visszakeresni a cuccaimat. Na végre megtaláltam a cuccaimat. Na de szerintem menjünk is ebbe a bányába. Jó sokáig tartott. Bányakeresés közben megint találtam egy ilyen szobrot. Nézzük, van-e itt valami. Ahogy ezt már egyszer felfedeztem. Az jó fajta. Már nem tudom mióta barangolok. Na várj, az. És már megint egy olyan, nem tudom miféle szobor. De előbb dútoltam ki egyet, és itt van nőzsőzöstő mellette. De mi az a ház ott? Elhagyatottnak tűnik innen már messziről. Igen, ez egy elhagyatott háznak tűnik. Mert szerintem az is. A zombik ne spawnoljanak, mert még... Már így is megpusztulok. Kenyér. Jobb, mint a semmi, köszönöm azért. Könyvek és még egy láda. Most komolyan, a kezdő cuccok vannak benne. Úgy jön ki egy kezdő láda berakva egy struktúrába. Miért? Miért kell belerakni egy ilyen hülyeséget? Azért kilútolom, de na. És mi értelme van ennek? Úgy jön ki, csak van és ennyi. Na jó, én innen távoznék, megyek a dolgomra, viszontlátásra a háztól. Hát legalább hoznak ilyen kis izgalmasabb struktúrákat. Végre, let's go, valami bányaszerűség, csak legyen értelmes. Ez már még hogy értelmes, hát ez egy bazi nagy barlang, az igen. Ebben az lesznek ércek, már látok is valami egyedi ércet odadant. Na menjünk és fedezzünk fel. Egy számcsank. Na már csak valahogy le is kéne jutni, amúgy megkérdeznétek, hogy jöttem ide, körbe jöttem. Legtipikusabb dolog. Leugrom. Legalább halál nélkül.
De szedjük ki ezt az ércet, nézzük meg mi ez. Azt nem mond, majdnem lehet kijutni. Például sem mond azt, hogy ki lehet ütni vascsákánnyal. Ó, de elmegyek a kőre. Na mi ez? Rubint? Az igen. Na nézzük meg, mit lehet craftolni ezekből a rubintokból. Ó, azt hittem már nem lehet craftolni belőle semmit. Ruby pickaxe. Egy zombi okvetlen rám kell támadjon. Nem elég, hogy még így is mindjárt meg fogok halni lehet. Hát eléggé gyengének tűnik, de nézzük meg, hogy ki lehet-e vele szedni a rubintot. Ez az, nem olyan, mint az aranycsákány, úgy azzal még az aranyat se lehet kiszedni. Rosszabb úgy jön ki, mint egy kőcsákány. Tik ezzel olyan gyorsan jutottam ki a crafting table-t, mint a fene. Gyere, zombi koma! Te is gyere, skeleton koma! Mindenki koma! Na, a creeper az nem koma. Ha felrobbantja a zombit meg a skeletont, akkor koma. Na nézzük, ez mi? Ó, már helyem sincs a fene sem bele. No. Rakok mindent a helyére, na de gyorsan nézzük meg, miféle érc ez. Topáz. Az igen. Jó fajta érc. Talán a videó elején, milyen videó elején? Az előző részben, amikor leszpónoltam, akkor talán egy topás csákány kaptam. Ja, vagy várjál, nem, az tincsákány volt, de hülye vagyok. Összetéveztem az érceket, hát mondjuk annyi érc van, mint a fene most a mod miatt. Úgyhogy nem csoda. Te várjál, szedni kéne a rezet. Ha már behozzák a rendes játékba a rezet, akkor... Vagyis hát nem úgy behozzák a rezet, hanem úgy, hogy lehet belőle páncél craftolni, akkor legalább a moddal craftoljunk egy kis rezet. Mert nem még nincs... Mert nem, nekem nincs meg az a snapshot, amiben benne van a Race Golem meg az ilyenek. Ez szoros egy meg. Hát ez szoros. Te várjál, hát van rendes kajám, hát te hülye vagyok, aminek nem veszem ki a kenyeret, mondjuk. Szvalhatom azt. Mondjuk kéne egy ágy ide azért egy spawn pointhoz. Egy amethyst geode, hát azt hiszem az amethystet is lehet itt hasznosítani. Creepernál kanyargom kegyelmet. Mert annyira félnék tőle. Na. Azt hittem nem ad amethystet. Én akkor nem tudom, mit csinálok. Hát ezen a két kristályon kívül nincs több megnőve, úgyhogy húztam is innen csáp. Hogyha várja, hillelni kéne. Kijöttem a geodából, mert na. Keressünk érceket, mert így is csóró vagyok, csak vasból. Mi ez? Ez valami új ércnek tűnik nekem.
Aha, jól gondoltam, ha valami azt hittem, hogy szén. Fenessen belétek, ti marhák. A pidzserek kecskefejűek, ezek meg marhák. Mondjuk ki, nézzük meg, miféle érsz ez. Tollamin. Tollamin. Micsoda a neve van? Wow. Ilyen mélyre azért nem kéne lemenni. Ne! Mindjárt leesek, mindjárt leesek. Mindjárt leesek, és lelök. És lelök. Visszakapod. Visszakapta. Hülye, azért nem leszek, azt levetem magamat a mélybe. Biztos, hogy nem. Inkább szintenként megyek arra. Na, valami új érc megint. Jó, hogy erre jöttem. Nadrágot. Kobalt. Nyers kobalt. Ez kobalt volt egyáltalán? A kobalt, igen. Legalább jól rejtettem. Na. Leestem és túléltem. Jéj! Na, Rubint. Dia, nem már végre. Legalább van gyémántom. De is lesz. Mi vagyok ilyen beszédhiányos? Na várjál, mennyi Rubintom van? 3. Valamiből össze kéne gyűjteni hetet, azt akkor csinálok egy jó kis cuccos-muccosokat. Annyi ércem van, mint a fene. Na, már valamiket találtam itt. Várja, hoppáré. Át kéne rakni ezt a másik kezembe. Meg kellett halljak. Itt volt egy creeper, és fel kellett robbancson engem. Ez már tipikus, és megint valami új étszet. Nem igaz, mennyi új étszet találok még ma? Palladium. Azóta találtam ezüstöt is, és még több ilyen jade-et, vagy mi ez? És itt véget vetünk ennek a résznek.
Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és ígérem, a következő részek egyikében szerepelni fog az a díszvendég. Köszönöm a figyelmet, legyetek jók, ne ördögök, sziasztok!